Hipnózis és hipnoterápia. Nagyon sokszor posztoltam már erről az információról ebben a témában, és az évek során, amióta dolgozom, nagyon sok mítoszt és hitrendszert is hallottam, hogy mit lehet csinálni, mit érez az ember, ott ragad, kimossák az agyát, ez egy boszorkányság, varázslat, fekete mágia, stb. Úgyhogy nagyon rég készülök már ezzel a videósorozattal, de ugye új év, új szokások, elérkezett az idő, hogy megcsináljam. És külön videóban fogom mindegyik mítoszt egy kicsit eloszlatni, és fogok róluk egy picit bővebben beszélni, úgyhogy tartsál velem, és keressed majd a videókat, hogyha érdekel, hogy pontosan, konkrétan mivel foglalkozom már évek óta.